Ma úgy döntöttem, kicsit nosztalgiázom és megfőzöm a gyerekkori kedvencem, a kellkáposzta főzeléket. Az elkészítéséhez egy lábasban egy fejvörös hagymát üvegesre pirítunk sütéshez való pödör repceolajon, majd megszórjuk egy teáskanál pödör bio őrölt piros paprikával, és felöntjük egy pici vízzel. Hozzáadjuk a vékony csíkokra felvágott 500 g kellkáposztát, egy kicsit megkeverjük és lefedjük néhány percre. Ízlés szerint sózzuk, borsozzuk, megszórjuk egy teáskanál őrölt köménnyel, és beletörünk 2 gereszt fokhagymát. Felöntjük 2,5 deci vízzel, és kb. 10-15 perc alatt meg is fő. Eközben 2 evőkanál lisztet csomómentesen elkeverünk 150 ml tejszínnel, majd folyamatos kevergetés mellett hozzáöntjük a főzelékünkhöz. Beleöntünk 1 evőkanál pödör alma gyümölcsecetet, és 2-3 percen belül kész is az isteni főzelék. Tálaláskor keverjünk el 2 evőkanál tejfölben 1 teáskanál pödör bio kamelinaolajat, és díszítsük vele a főzelékünket. Jó étvágyat!